Vajon megéri-e Thaiföldre utazni az esős időszakban? Szia, Martin vagyok, és az elmúlt 3 hetemet Thaiföldön töltöttem. Ebben a 3 hétben nagyjából 3 olyan nap volt, amikor nem esett az eső, ami miatt nagyon sok programot le kellett mondanom. Az eső egyébként meleg és 26 fok alá soha nem esett a hőmérséklet, úgyhogy annyira nem kell megijedni tőle, viszont sajnos a napozásról le kellett, hogy mondjak. Az első állomásom Phuket volt, 4 napot töltöttem Patongon, amiben nagyon csalódtam, úgyhogy 4 nap után menekültem onnan. Patong az éjszakai életről és rengeteg szórakozási lehetőségéről híres. Itt található a Bangla is, ami talán Thaiföld egyik leghíresebb utcája. Ez az utca az éjszakai élet csúcsa, végtelen lehetőség a szórakozásra, bárok, klubok, játéktermek, táncos lányok, ladyboyok és fizetős lányok, akik vadásznak a turistákra. Képtelenség úgy végigmenni az utcán, hogy ne állítsanak meg legalább 1 milliószor. Jó, nyilván ez a szám túlzás, de értitek a lényeget. Itt található a híres pingpong show is, ha valakit érdekel, ahol a lányok mindenféle objektumokat, köztük pingponglabdákat helyeznek a csúnyájukba, majd az ősi különleges technikát alkalmazva repítik el azt különböző helyekre. Legalábbis ezt mesélték. 2 tipp a bárokhoz. A hostess lányok jutalékot kapnak a behívott vendégek után, amit veled fognak kifizettetni, viszont hogyha magadtól mész be, akkor nem számolják fel a jutalékot az italaidra. A másik tippem pedig, hogy tarts számon mindig, hogy mennyit ittál, mert 10-ből 9-szer többet fognak felszámolni, mint amennyit valóban fogyasztottál. Thaiföldön egyébként legális a marihuána, amit konkrétan bárhol meg tudsz venni, az utcán, boltokban, hotelekben és bárokban is, de vannak kifejezetten marihuána üzletek is. Ha pedig valami nyugisabbra vágysz, akkor a part közvetlen a Bangla Road mellett van, ahol kisebb fellépőkkel találkozhatsz. Az utcák az egész városban tele vannak kis butikokkal, szinte bármit meg tudsz venni viszonylag jó áron, bár sokszor elég pofátlan árakat mondanak, viszont ne félj alkudozni, az esetek nagy részében a felére le fogod tudni alkudni. A személyes kedvenceim a night marketek voltak, rengeteg étel különlegesség, mindenféle tengeri ételek, bogarak, skorpiók, illetve még a krokodilt is kipróbálhatod. Ja, és persze füvet itt is tudsz venni. Az árak nagyon alacsonyak ezeken a piacokon, ez amit itt látsz előttem átszámolva 5600 forintba került. Vannak egyébként nappali piacok is, hasonló választékkal és szintén nagyon alacsony árakkal. Hát, a képeken jobban nézett ki. Desszertnek pedig ezt szereztem. Friss mangó felvágva. Nagyon sokan mondták, hogy Thaiföldön a legfinomabb a mangó. Úgyhogy kíváncsi leszek, mindjárt megkóstolom. Nem rossz, de azért nem ájultam el tőle. Más, mint amiket eddig ettem. Nem mondom, hogy jobb. Másabb, az tény. Édesnek édes. De nem mondanám, hogy ez életem eddig a legjobb mangója. Eljöttem a partra kicsit. Egyébként tökéletes délutáni program. Ha a partnak a szélsőbb részére jössz, akkor nem sok ember van, és így elég nyugis. Amikor egyedül lejövök a partra, mindig félek kicsit, hogy amíg elmegyek úszni, addig valaki ellopja a cuccaimat. De aztán mindig eszembe jut, hogy magyar vagyok, és nekünk magyaroknak ugye megvan erre a titkos fegyverünk. Így most már biztonságban van. A parton egyébként rengeteg lehetőséged van vízisportokra, viszont ami kicsit idegesítő, hogy folyamatosan oda jönnek hozzád és próbálják rád tukmálni. Ugye? De miért is éreztem, hogy el kell innen menekülnöm? Alapvetően nem tudsz úgy elmenni sétálni, hogy ne állítsanak meg minden 5. méteren, és próbáljanak neked eladni valamit, vagy éppen behúzni egy masszázs szalomba. Az éjszakai piacoknál is mindenhol beállnak eléd, az arcodba nyomják a menüt, és elmondják, hogy ők a legjobb és legolcsóbb étterem. Amit egyrészt megértek, másrésztről pedig nem szeretem, hogy próbálják elvenni tőlem a döntési lehetőséget, hogy hova üljek be. Szerintem kicsit túl agresszívak ezzel. Az utcán folyamatosan rád kiabálják, hogy taxi, amivel nem is lenne gond, de itt is a normál árak többszörösét kérik el, gyakran elég pofátlan árakat.
Akartam bérelni egy robogót, hogy körbejárjam Phukettet, ugyanis biztos vagyok benne, hogy sok csodálatos dolog van itt, de figyelmeztettek, hogy mindenhol rendőrök vannak és vadásznak a turistákra, hogy megbüntethessék őket, ami szintén egy kicsit elkeserítő volt számomra. Tekintve, hogy nincs nemzetközi jogosítványom, így inkább nem kockáztattam. Összességében én nagyon nem éreztem itt jól magam, bár ez köszönhető annak is, hogy nem fogyasztok alkoholt, illetve bulizni sem járok, és igazából ennek a helynek pont ez a lényege, hogy ajánlom a helyet ezek után. Igen, hogyha a nyaralás fő szempontja a bulizás, piálás, illetve az olcsó szerelem keresése, ha viszont valami pihentetőbbre vágysz, akkor nem Patong lesz a te helyed. Hangsúlyoznám, hogy ez az én véleményem, az én tapasztalatom, az én személyiségemre alapozva. Lehet, hogy neked tetszeni fog, Phuketten nagyon sok szép hely van, úgyhogy ha tervben van a látogatásra, ne riasszon el ez a videó. Nekem szimplán nem erre van igényem. A következő állomás egy sziget volt, 400 km-rel arrébb, ahová 4 átszállással jutottam el, 2 óra ezzel a busszal, 4 óra ezzel, 2 óra kompal, és még fél óra ezzel a busszal. A következő 2 hetet itt Koh Samuin és Koh Phanganon töltöttem, ahol találkoztam Kristállal. Vele még Balina reptéren ismerkedtünk meg, ő is egyedül utazik, mint én, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy együtt töltjük ezt a 2 hetet. Mindkét sziget elég nyugis, nincs annyi turista és sokkal nyugodtabb minden. Ha bérelni szeretnél egy bungalót a parton, vagy csak elveszni a természetben, mindkét sziget tökéletes választás. Koh Phangan egyébként tele van gyógy- és jóga központokkal, több száz van belőlük, ezek mellett rengeteg a vízesés és a lehetőség a túrázásra. Mint említettem, az időjárás miatt sok mindent ki kellett hagynunk, de itt van egy kis programajánló. Tan Roa vízesés. Nagyjából 15 perces túrával megközelíthető, plusz pont Tájföldnek, hogy itt nem kell belépőt fizetni a vízesésekhez, így megmarad az érzésed, hogy a természetben vagy. A túra egyébként egész könnyű és kellemes, a vízesés pedig így néz ki. Szerintem érdemes meglátogatni. Le tudsz csúszni drótkötélen is, egészen oda be. Na, ez az, amit én biztos nem fogok csinálni. Namuang vízesés. Abszolút mínuszpont a 9 volt elefántok miatt, amiken lehet lovagolni is. Maga a vízesés egyébként gyönyörű, 10/10, elképesztő érzés egy ilyen méretű és erejű természeti csoda előtt állni. Lustáknak tökéletes program, a parkoló ugyanis kb. 50 méterre van a vízeséstől. Tarnim Magic Garden, a titkos Buddha kert, de hívják varázskertnek és Mennyország kertjének is. Ez egy privát szoborpark a Pomhegy tetején, a sziget egyik legmagasabb csúcsán. A hely érdekessége, hogy egy durian farmer építette és faragta a szobrokat 77 éves korától egészen haláláig, 91 éves koráig, majd meghalt. Igen. Organic Farm Coffee Shop. Kötelező program ide ellátogatni, nem szoktam helyekért rajongani, de ez valami csoda. Minden bio és organikus, babzsákokban vagy ezekben a háló ágyakban élvezheted a naplementét, sokat dob az élményen egy kókuszdió és egy latina társasága. Naplemente után a másik kedvenc programom az éjszakai piacok. Ezt már említettem egyszer a videóban. Szeretnéd alacsonyan tartani a költségvetésed? Ezeken a piacokon nagyjából 6-800 forintból meg tudsz vacsorázni, és az ételek nagyon finomak. Mindkét szigetnek gyönyörű partjai vannak, a kevésbé populáris részeknél nem igazán foglalkoznak a tisztántartással, és rengeteg szemét van, bár ez Bali után nem volt annyira meglepő. És a végére a kedvenc programom az összes közül, napfelkelte a Battle Beach Viewpointnál. 15 perces túrával megközelíthető, a végén kell egy kicsit sziklát is mászni, ami egy kisebb kihívás, de ezért a kilátásért szerintem abszolút megéri.
Összességében az első pár nap kivételével imádtam Thaiföldet. Az esős szezon pozitívuma, hogy kevesebb a turista és olcsóbbak az árak. Így is remek programokat tudsz találni magadnak, de persze a szárazabb napos időszakban sokkal több a lehetőséged. Szívesen eltöltöttem volna még itt pár hetet, hónapot, de vissza kellett jönnöm Balira. Rengeteg sziget és látnivaló van még, amit szeretnék felfedezni, így a következő pár hónapban, a naposabb időszakban biztosan vissza fogok még látogatni Thaiföldre. Köszönöm, hogy megnézted a videóm, ne felejts el feliratkozni!